perc alatt se, hát, sőt kevesebb, mint 6 perc alatt sikerül az egyenlítés az amerikai válogatottnak. Foligno. Savski tovább. Itt a harmadból a korong. Ezt próbálta begyűjteni. Savski. Az jó megoldás. Matthews. Bent a harmadban átverekszi magát. És ott van Foligno előtt a visszapattanó korong. Távon óriásit védett most. És megint Kanadához... Hogy verekedte át magát az emberen így az egybe. De Kanadához nem... Tehát ez nem illik ez, hogy ennyit hibázzanak ott a saját kék vonalon. Tehát nem tartják a kék vonalat úgy, ahogy általában szokták. Ugye abból már kaptak egy gólt. Most meg majdnem a másodikat is megkapták belőle. 8-2 ebben a harmadban a kapuralövés, alig 7 perc telt el, az amerikaiak dominálni tudnak. Nagyon érdekes. Schröder próbál korongot szerezni. Egyen visszaátlépott a lövés. Mutatta távot a lepkést. És most úgy is pattan a korong, hogy az amerikai szempontjából jó vissza középre! És bizony ott álltak Bert Henriksék. Valami sáfléknak ki kell találni. Az jó. Sisi próbálja visszakapni mögé a korongot. Anderson emelte meg. Kemény ütközés. Most előveszik a kanadaiak ezt a stílust. Brassard. Megtartani a korongot, és ezzel most lehet fordulni. Bizony, Hendricks. Kapura küldi. Utána ütközik egyet Hendricks. Bánja. Brassard. Nem tudja megkaparítani a korongot. Hol? Nincs les. Larkin! Gól! Fordít az Egyesült Államok! Gyönyörű játék! Mett a gólszerző! No! Tyler Matt is hihetetlen hasznos játékosa ennek az amerikai válogatottnak. Ugye neki is az első gólja, tehát több jubilánsunk is van ezen a mérkőzésen. Áprázatos korong! Ugye betalált az előbb Borschowski, és ez is egy óriási nagy passz Dylan Larkintól, aki megjátsza közében azt a Tyler Mattot, akit ugye egyelőre eddig csak a nagy blokkjairól és az óriási